Az eredeti egyhős alacsi templomot István király építette 1034 körül, majd utána a következő 200 évben át lett építve háromhajós monumentális templommá. A Benedek-rendiek kapták el, akik 1208-ig működtek, amikor a kunok lerombolták, és 100 évig a templom romokba állt. 1377-ben Erzsébet királyné újjáépítette, megtolva egy gótikus toronnyal, és a ferences rendieknek adományozta, akik 1551-ig működtek itt, amikor a törökök lerombolták. Attól kezdve már 463 éve a csodálatos módon megmaradt a mai napig. 1863-ban egy hatalmas szélvihar ledöntötte oldalfalait, tornyát, amelyet majd csak 1970-ben az Újvidéki Műemlékvédő Intézet épített újjá.